Na hát, sziasztok! Ebben a videóban egy rendkívül agresszív és engem támadó videóra fogok reagálni. Kiskorom óta érdekel a csillagászat. A mai videó megalkotásának oka, hogy 3 éves tervezgetés és gyűjtögetés eredményeképpen ezen a héten szerdán megvásároltam egy 305x1500-as Dobson teleszkópot a Budapesti Távcső Centrumtól. Egyébként a BTC-s szakemberek rendkívül nagy tudású és segítőkész kedves emberek, tehát ha a teleszkópot szeretnél vásárolni, akkor mindenképpen ajánlom a távcső.hu-t, ami az ő honlapjuk, garantáltan nem fogsz bennük csalódni. Tehát szerdán megérkezett ez a képen látható Newton rendszerű tükrös távcsőben, ez a 300-as Dobson teleszkóp. A teleszkóphoz járt egy 10 mm-es és egy 25 mm-es szuperplusz okulár, azonban én pluszba még ehhez vettem egy rendkívül minőségi 4,7 mm-es Explore Scientific Ultra Wide okulárt. Ezt az okulárt, ezt nem én találtam ki, hanem egy olyan ismerősöm javasolta, aki vagy 30 éve országosan ismert amatőr csillagász. És ez a profi ismerősöm, aki rendkívül mély tudással rendelkezik a csillagászatot illetően, a távcsőnek a második napján eljött hozzám, és ő hozta be a képet, a fókuszt az én ezzel a 4,7 mm-es teleszkóppal. Aztán ugye hát most pénteken egyedül maradtam a teleszkóppal, és próbáltam pénteken ezzel a 4,7 mm-es Explore Scientific okulárral nézni a holdat, és hát nem ment. Ugye, és mind a 25 mm-es Super Plus okulárral kaptam a távcsőbe fókuszt, de ellenben az annál sokkal drágább 4,7 mm-es Explore Scientific-kel pedig nem. Na most ezt követően én felmentem a Magyar Amatőr Csillagászok Facebook csoportba segítséget kérni, mert nem értettem, hogy miért nem látok semmit ezzel a rendkívül minőségi okulárral. Na figyelj, most jön a lényeg! Az Amatőr Csillagászok csoportba ezt a kérdést tettem fel. Tehát ugye segítséget kértem, megkérdeztem, hogy ugye ebben a csoportban, ez egyébként Magyarország legnagyobb amatőr csillagász csoportja, és rendkívül sok benne a tapasztalt és kedves amatőr csillagász. Tehát itt feltettem a Magyar Amatőr Csillagászok csoportban a kérdést, hogy segítséget szeretnék kérni, mert ugye semmit sem látok ezzel a 4,7 mm-es Scientific okulárral. És a kérdésem az volt, hogy mi ennek az oka. Na figyelj, mert most jön a lényeg. Miután én feltettem ezt a kérdést, egy Zoltán nevű felhasználó egy végtelenül agresszív videóban fröcsögött egyet a témával kapcsolatba. Most azt szeretném kérni, hogy nézzünk bele ebbe a videóba, amit a Zoltán nekem küldött. Na most itt egyébként, mivel a Zoltán ezt az üzenetet nekem egy nyilvános videóüzenetet küldött, szeretném kérni, hogy engedje meg, hogy én meg egy nyilvános videóba válaszoljak az ő videójára. Hát most konkrétan válaszolni fogok a Zoltánnak, nézzük is meg. Azt mondja, hogy jó, akkor bocsánat, nézzük meg, hogy a Zoltán mit mond. Dévi! Sziasztok! Tisztelettel köszöntöm a csoport tagjait, és most mivel ugye van egy kis időm, így mindenféleképpen szeretnék most élőben válaszolni Kálai Csabának, aki egy órával ezelőtt feltett egy kérdést. A Kálai Csaba az én vagyok. A kérdés a következő volt.
Most ezt felolvasom. És osztját. Sziasztok! Egy kérdést szeretnék feltenni. Tehát ő most ezt az én kérdésemet fogja felolvasni. Ha a 4,7 mm-es Explore Scientific okulárt beteszem a 300x1500-as Dobson okulárkihúzatba, miért van az, hogy nem látok semmit? Kérem a nyilvánvalóan semmit mondó, valódi információ tartalmazóval nem rendelkező válaszokat, kerüljük. Hú, Zoltán, én nagyon az arckifejezéséből arra következtetek, hogy ön nem érti, hogy mi az, hogy konkrét információval nem rendelkező válasz. Akkor én most itt segítenék önnek, hogy ez alatt mit értek. Szívesen elmagyarázom önnek, Zoltán, hogy itt miről van szó. Tehát, a valódi információval nem rendelkező válasz az egy olyan válasz, ami nem segít a kérdésben felvetett probléma megoldásában, mert ez a válasz egyszerűen magától értetődő, a helyzetből logikus módon következő szituációkat ír le. Például, milyen az ilyen valódi információval nem rendelkező válasz? Itt, ahogy a képen látod, van egy párbeszéd. Probléma az, hogy nem indul a Turmix gépem. Miért? És erre, hogyha valaki azt a választ adja, hogy bedugtad a konnektorba? Tehát ez a válasz valódi információval nem rendelkezik, és én ez alatt azt értem, mert annyira csak nem lehet meggondolatlan a kérdező, hogy annyira ostoba lenne, hogy nem dugja be a Turmix gépet a konnektorba. Érti? Tehát ez a úgymond válaszként megadott kérdés, hogy bedugtad-e a konnektorban, nem rendelkezik konkrét információval, mert az, amire rákérdez, az egyszerűen egy teljesen nyilvánvaló szituáció. Értem? Vagy. Amit én például itt írtam, hogy ez is egy ilyen teljesen konkrét információval nem rendelkező válasz, amikor valaki azt mondja, hogy problémám van, nem látok semmit a teleszkópba. De ez miért van? És akkor valaki azzal próbál segíteni, hogy levetted a fekete fedőt az elejéről? Tehát levetted ezt a fedőt az elejéről? Most ez szintén egy konkrét információval nem rendelkező válasz, mert egész egyszerűen annyira nem lehet valaki meggondolatlan, vagy esetleg fáradt, hogy durvább szót ne használjak, hogy erre magától ne jönne rá. Érti, Zoltán? Tehát itt arról van szó, hogy a valódi információval nem rendelkező válasz az igazából azt jelenti, hogy egy olyan választ ad, amilyen sablonválasz, és nem segít a probléma megoldásában. Ha valaki feltesz egy kérdést, felvet egy problémát, és erre a problémára ön olyan választ ad, ami úgymond nem segíti a probléma megoldását, mert teljesen nyilvánvaló dolgokra kérdez rá. Tehát ilyen például, hogy levetted-e, hogy biztos, hogy mi van, nem látok semmit a teleszkópba, levetted a fekete fedőt az elejéről. Hát ha nem veszi le, akkor aztán tényleg nem lát semmit, de annyira nem lehet ostoba a kérdező, ugye, hogy erre ne jönne önmaga rá. Tehát látja, Zoltán? Itt erről van szó. Tehát itt valódi információval nem rendelkező válasz, a valódi információval nem rendelkező válasz az ezt jelenti, Zoltán. Érti? Tehát amikor valaki olyan választ ad, amivel konkrétan nem ad semmiféle választ a kérdésre. Tehát ezt jelenti, ezt értem alatta, csak látom, hogy nagyon nem érti, igazából ezt értem alatta. Menjünk tovább. Zárójelbe. Én itt már a válaszomban hozzáteszem neked, Csaba, hogy what the fuck is that? Tehát igen, hát itt most rendkívül udvariasan megkérdezte, hogy ő nem érti, hogy ez mit jelent. Igen, ezt az előbb magyaráztam el. Igen, ez ezt jelenti. Tehát amikor olyan válaszokat ad valaki, na most a magyar amatőr csillagászok csoportban sajnos néha előfordul, hogy valaki egy kérdésre olyan választ ad, ami konkrétan nem is igazi válasz
a felvett kérdése, mert nem oldja meg az illető problémáját. Tehát ez a konkrét információval nem rendelkező válasz. Amikor valaki nem ad egy konkrét, kielégítő választ a kérdésre, hanem ilyen sablon válaszokat ad, amivel az illető nem jut előrébb. Tehát ez a konkrét információval nem rendelkező válasz. Menjünk tovább. Oké. Mint például vedd a teleszkóp elején a fekete védőt. A fekete védő, kedves Csaba, és most tényleg nem kioktatni akarnak, de... Nem akar kioktatni, kedves Zoltán, ön pontosan ezt teszi ebben az egész videóban. Tehát kedves Zoltán, az ön egész videója egy fertelmes, pofátlan stílusú, tévedésektől hemzsegő kioktatás, Zoltán, de köszönöm, hogy ön nem akar kioktatni. Menjünk tovább. Na mindegy, menjünk tovább inkább, jó? Aztán majd utána. Na, menjünk! Például vedd a teleszkóp elejéről fekete védőt, pont és társai, pont, kötőjel vagy gondolatjel, hiszen erre nyilván én is rájöttem, nem ez a probléma, oka, pont. Úgy kellene elképzelni a szituációt. Felállítom a teleszkópot, a hold felé fordítom, a kisebb méretű kereső távcsőben behozom a holdat. Na most itt a Zoltán megpróbálja felolvasni több-kevesebb sikerrel az, hogy én mit írtam a kérdésemben a csoportba. Ezt próbálja meg több-kevesebb sikerrel felolvasni. A főműszerben azt mégsem látom a 4,7 mm-es okulárral. Akkor sem, ha minimálisan keresgélem a főműszerrel. A főműszer párhuzamos a finderszkóppal. Na most nagyon figyelj! Na ne mondjad! Az lenne a vicc, hogyha nem lenne az. Na most itt viszont a Zoltán a videó ezen pontján egy hatalmasat téved. Tehát itt viszont a Zoltán egy hatalmasat téved, ugyanis a nagyméretű Dobson távcsövek esetén a kis kereső távcső, tehát ez ugye ez a finderscope, tehát a kis kereső távcső és a főműszer az gyakran nem pontosan az égnek ugyanazt a pontját mutatja. Ugye? Tehát itt van egyébként ez a finderscope. Ez a finderscope, ugye, tehát ez a kismértő teleszkóp, a Dobson teleszkópon, ez a finderscope, ez gyakorlatilag arra szolgál, hogy ez egy kisebb nagyítású kis teleszkóp, és gyakorlatilag arra szolgál, hogy ezzel sokkal könnyebben meg tudom találni az égen lévő objektumokat, és amennyiben ez a finderscope párhuzamos a főműszerrel, tehát ezzel a nagyobb fehér távcsővel, akkor ugye sokkal könnyebben találom meg az adott kívánt célt. Ugyanis, tehát a Dobson távcsövek esetén ez a kis kereső távcső és a főműszer gyakran nem pontosan az égnek ugyanazt a pontját mutatja. Tehát ha én odacipelem a teleszkópot valahová, például én kiviszem az udvarra észlelni, akkor ez a kis finderscope, ez gyakran nem pontos, mert egy kicsit elállítódik. Na most szeretnék nektek erről mutatni pár fényképet. Tehát ha megnézzük Vulpecula véleményét, aki szintén ezt a 305x1500-as Dobson teleszkópot vette meg, akkor, tehát ugye ő vette, itt az a lényeg, hogy ez a Vulpecula nevű úriember vette egy ilyen 305 mm-es Dobson távcsövet. És ugye az a lényeg, hogy ugye meghozta, nagyon örül neki, és azt mondja, hogy na keressünk már egy fényesebb csillagot, ahol párhuzamosíthatom a keresőt. Jócskán kellett korrigálni, mire párhuzamos lett, de sikerült. Tehát Zoltán, hadd kérdezzem meg, hogy akkor itt most ön miről beszél? Na most egyébként, mivel a Zoltán egy nyilvános videó üzenetben üzent nekem, ezért szeretném megkérni, kérem engedje meg, hogy akkor én is küldjek önnek egy nyilvános választ, ha már nyilvánosan üzenetet küldött nekem.
Na most egyébként, tehát itt, hogy ő nem érti, hogy itt miről van szó, itt mondom, ez az úriember pontosan erről ír. Jócskán kellett korrigálni, mire párhuzamos lett, de sikerült. Tehát a Finderscope-ot igenis párhuzamosítani kell a főműszerrel. Igen. Na most mutatok akkor még egy videóból egy képet. Ez egy olyan, ez egy amerikai youtuber, ahol az úriember a Finderscope és a főműszer párhuzamosítását mutatja be. Ez egyébként egy 305-ös FlexTube Dobson, tehát ez azt jelenti, hogy ez ilyen összecsukható, szétnyitható. Tehát az enyém az a Solid Tube, ugye, tehát az a szilárd tubusú távcső, a fehér, ez pedig ugyanakkora, mint az én teleszkópom, ugyanúgy egy 305x1500-as Dobson teleszkóp, de ez egy FlexTube teleszkóp, az a lényeg, ugyanolyannya van, mint nekem. Na most itt az a lényeg, hogy ha megnézzük a videót, nézzük meg, How to align a Finderscope. Ez magyarul azt jelenti, hogy hogyan párhuzamosíthatod a keresőt ezen a 305-ös Dobson távcsövön. Egyébként a YouTube-on ez a New Astronomer nevű csatornát találod meg. Na most egyébként, csak hogy még így hozzáfűzzek pár dolgot, egyébként, ha valaki elolvassa, ugye angolul, a Dobson teleszkóphoz kapott használati utasítást, a teleszkóp saját használati utasítása szintén tartalmaz leírást, hogy ezt a Finderscope-ot hogyan lehet párhuzamosítani, tehát az Aligning the Finderscope, ez a párhuzamosítás jelenti a főtávcsővel. Tehát a Dobson teleszkópok esetében ez igenis egy létező probléma, amire még egyszer Vulpecula véleménye utal, amivel én is küzdöttem, illetve ami a távcső saját használati utasításában szintén szereplő feladatkör. Tehát igazából itt, amit a Zoltán mondott, keresem, amit itt a Zoltán mondott, nem értem, hogy mi a probléma. Igen. Beállították nekem. Atya úristen. Nagyobb okulárral egy 25... Tehát jó, gyakorlatilag igazából ez már mindegy is. Itt igazából, na most ennyi, nekem elég is volt így a Zoltán beszédőből, tehát... Kedves Zoltán, én a következőt gondolom a videójáról. A Zoltán videójának semmiféle logikus felépítése nincs. Semmiféle alátámasztás vagy logikus felépítés. Aztán az ön videójának nincs eleje, közepe, illetve vége. Tehát gyakorlatilag a Zoltán egész videója egy végtelenül agresszív túlreagálása egy ártatlan kérdésnek. Na most ugye arról már nem is beszélek, hogy a videó számos súlyos tévedést és hamis feltételezést tartalmaz. Szóval elképesztő. És akkor végül a Szilveszternek egy kommentjére szeretnék reagálni. Szilveszter úgy kezdi a kommentet, hogy nem akarok beleszólni. Vagy beszólni, nem akarok beleszólni. Hát kedves Szilveszter, azzal, hogy ön kommentet írt a témához, ezáltal már beleszólt abba. Jó, tehát magunk alatt ne vágjuk ki a fát, uram. Na most azt mondja, hogy azt látja Szilveszter, hogy ha távcsövet akarok venni, utána járok. Na most Szilveszter, egy kérdésem hadd legyen ezzel kapcsolatban. Tehát Szilveszter azt mondja, ha távcsövet akarok venni, utána járok. Kedves Szilveszter, azt ön honnan veszi, hogy én nem jártam nagyon alaposan utána annak, hogy milyen teleszkópot szeretnék? Tehát honnan veszi azt, hogy én nem jártam annak utána, hogy milyen teleszkópot szeretnék venni? Én a teleszkóp megvásárlása előtt 3 éven át tanulmányokat olvastam,
más teleszkópjával néztem, aki megengedte, illetve YouTube videókat és szakirodalmat olvastam a témáról, illetve ismerősöm teleszkópját is kipróbálhattam. Tehát ez a kezdéssel lehet mondattal, na most ez a kezdésnek lehet nem 300-as tubust kellett volna, na most a Szilveszter ezzel a mondattal egy szerintem rossz megközelítésbe megy bele, ugyanis a Szilveszter szerint az a helyes megközelítés távcsővásárlás céljából, ha először veszel egy kis teleszkópot, mondjuk egy 70x700-as refraktort, mondjuk 41 ezerért, tehát először veszel egy kis 70 millis objektív átmérő teleszkópot, és ezután újabb és újabb, egyre nagyobb teleszkópok megvételére buzdít. Tehát először vedd meg a 70 mm-es refraktort 41 ezerért, aztán vedd meg a 130x650-es Newton 113 ezerért, aztán harmadikként vedd meg a 250x1200-as Dobsont 262 ezerért. Tehát gyakorlatilag miután 416 ezer forintot kivágtál az ablakon, na akkor utána vegyél egy nagyot, mert akkor már megértél rá. Mert akkor már megértél rá, ő szerinte. Ugye? Tehát gyakorlatilag a Szilveszter erre akar rávenni. Na most, ugye ezzel a megközelítéssel alapvetően az a probléma, hogy tehát ez is egy megközelítés, ilyen sokféle megközelítés létezik. Én egy eltérő megközelítést alkalmazok. Nem mondom, hogy ez egy rossz megközelítés, de én nem ezt követem. A probléma ezzel, hogyha valaki ennyire kis teleszkópot vesz, az a probléma, hogy az égi testek, amiket mi az égen nézünk, Mars, Jupiter, vagy mély ég objektumok, mint például az Androméda köd és társai, szívköd, stb., ezek nagyon távoli objektumok. Tehát ez attól függ, hogy melyik... Tehát a probléma az, hogy ezekkel a kis teleszkópokkal egyszerűen nem fogja látni élvezhetően ezeket a rendkívül távoli objektumokat. Tehát te egy 70 mm-es objektív átmérővel úgy gondolom, hogy semmire nem fogsz menni, mert annyira pici a látható, távcsőbe látható dolog. Most milyen érdekes egyébként, a Zoltán válaszolt a Szilveszter kommentjére, azt mondja, hogy semmi baj, leírtad a véleményed. Na most milyen érdekes, hogy én pedig egy ártatlan kérdést tettem fel, és ebből a Zoltán gyakorlatilag forradalmat készített elő. Tehát ebből a Zoltán ezt személyes sértésnek, háborúnak vette, és egy végtelenül agresszív választ kreált rá. Milyen érdekes, itt meg azt mondja, hogy semmi baj, hát leírtad a véleményet. Hát kedves Zoltán, én is a véleményemet írtam le. Milyen érdekes, hogy az meg nem tetszett önnek. Jó. Tehát gyakorlatilag az én megközelítésem a témát illetően az a következő. Szerintem az a jó távcső, amit használnak. Szerintem inkább gyűjts 3 évig egy nagyobb teljesítményű teleszkópra, amivel rendkívül jó látványt érsz el, és nem csak a bolygókat, hanem mondjuk a távoli mélyég objektumokat is meg tudod nézni, meg tudod csodálni, ehhez viszont kell az átmérő. Tehát inkább vegyél egyszerre egy nagy teljesítményű teleszkópot, én ezt tettem, mint sem feleslegesen halmozd előtte 3-4-5 darab kicsi teleszkópot, amiket úgysem használsz majd azt követően, hogy megvetted a nagyobbat. Mert mindig a nagyobb teljesítményű távcsővel leszel elfoglalva. Tehát érti, kedves Zoltán? Az én érvelésemben ez a logika. Nincs értelme fokozatosságot betartani ebben az esetben. Tehát érti? Tehát ez két különböző megközelítés. Én ebben hiszek. Most szerintem itt nincsen jó vagy rossz megközelítés. A világ legtöbbször szürke, és nem fekete vagy fehér.
Hát köszönöm szépen a figyelmet, Kállai Csaba voltam. Sziasztok!